Ő egy szélhámos, a kifinomult hazugságok szőtt mestere és az érzelmek manipulálásának mestere. Bájos mosollyal és éles eszével könnyedén meghódította áldozatai szívét, csak hogy aztán kihasználja kedvességüket, és semmi mást ne hagyjon nekik, csak szertefoszlott álmokat. Benne van a vérében. Képes ezért bármit feláldozni. Tehát légy óvatos, légy éber, és ne higgy egy szavának sem. Ne hagyd, hogy elvakítson a bája vagy a meggyőző hazugságai. Ne feledd, ő egy meleg szélhámos, és egyetlen szándéka az, hogy kihasználja a jószívűségedet. Maradj résen, és ne engedd, hogy túl közel kerüljön. Mert ha egyszer a cél keresztjébe vesz, csak idő kérdése, hogy lecsapjon, és az életed romjaival hagyjon.